Sziasztok, következő kis rövid videóban, shortsban, és ha szeretnétek, hogy legyenek építős videók egy nagy szigeten, amit már régóta építek amúgy, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és nem, amúgy ne lájkoljatok, iratkozzatok fel, és írjátok meg kommentbe, hogy legyen-e, szóval addig ezt a kicsikét szépen visszaépítem. Léci? No bug. Léc. Roszki. Léci, no bug legyen, Léci. Na. Jaj, de akadozok. Engedj már el. Skacok. Na, szóval, hogyha szeretnétek legyen építős videó, akkor írjátok meg kommentbe, és jelezzétek nekem és várjátok, mert akadozok. Szóval, hogyha szeretnétek legyen építős videó, akkor jelezzétek egy nagyon-nagyon nagy lájkkal, fejeljétek be. Találkozunk a következő videóban. Én Dominik voltam, és bejön az alkalmazás. Sziasztok!